Tehát, a neveid. Én hallgatok, mint a sír. Román. Szerb. Cigány. Az előző évadban mutatta be a Jászai Mari Színház a kutyaharapást. A 18 éven felülieknek szóló gangster dráma 9 előadást ért meg Tatabányán, így Székely Csaba drámáját már több százal láthatták. Aki valamiért lemaradt róla, szeptember 4-én utoljára még megnézheti az ízig-vérig mai történetet. Augusztus 31-én pedig egy felolvasó színházi produkcióval várják azokat, akik a koncepciós perekben meghurcolt bányászokra szeretnének emlékezni. Tatabányáról 3 ember is érintett volt, dr. Mohi Rezső, Esztó Zoltán és dr. Vitális Sándor. Úgyhogy ezt fogjuk körbejárni, egyáltalán azt, hogy hogyan zajlott egy ilyen koncepciós eljárás, mi történt velük, és hogy álltak ezek az emberek ellent ennek a nyomásnak. Példaként állíthatjuk ma is bárki elé azt, hogy ők ezt az egészet képesek voltak kezelni és átélni. A bemutató létrejöttét hosszas kutatómunka előzte meg. Ebben nagy segítségünkre volt dr. Cserényes Zsitnyányi Ildikó, az Állambiztonsági Szolgálatok Történeti Levéltárának kutatási osztályának tudományos munkatársa. Tehát ez az ő szakterülete, és akkor amikor ennek az estnek az ötlete felvetődött bennem, ezt egy rádióinterjú adta meg, és most, hogy az emlékép keretében erre lehetett pályázni, arra gondoltam, hogy ez a legjobb alkalom, hogy ez az est megszülessen, és itt Tatabányán méltó emléket állítsunk ezeknek az embereknek. A Jó Szerencsét emlékév tavaly decemberben kezdődött, és idén októberben ér véget. A rendezvénysorozattal Tatabánya az első csilleszén kikördülésének 120, illetve várossá válásának 70 éves évfordulóját ünnepli.